Mi pedig egy riportot látunk arról, hogyan készülnek gyerekműsorok Topolyán, ugyanis ebben a műfajban nem bővelkedik, nem csak a vajdasági, de a szerbiai média szintén sem. Nincs érdeklődés a legifjabbak részéről az oktatói jellegű műsorok iránt, vagy nincs, aki ilyen műsorokat készítene. A rajzfilmeken, számítógépes játékokon felnőtt nemzedéknek már a kockácska se lenne talán érdekes. Tehát egy kis topolyai független produkció lelkesen készíti Kiki és Miki újabb epizódjait. Vigyázz! A Kiki és Miki című gyermekműsor adásait Vajdaság több településén követhetik figyelemmel a gyermekek. Decemberben kezdték forgatni Topolyán az elsősorban óvodásoknak és kisiskolásoknak szóló gyermekműsor. Eddig 40 rész készült el. Szerbiában nem sok gyermekműsort kínálnak a tévécsatornák, és ezek többsége nem igazán oktató-nevelő hatású. Olyan műsorokra van szükség, amelyek a gyerekek kreativitását is fejlesztik. Mi megközelítőleg 70 helyi televíziónak továbbítottuk a Kiki és Miki című magyar nyelvű gyermekműsorunkat. A fő cél oktatói, nevelői célunk volt. A gyerekeket próbáltuk szórakoztatni, ugye szórakoztatás is, és hát iskoláskor előtt, és kisiskolásoknak terveztük ezt a műsort. Nagyon nagy örömmel fogadták, és a szülők is, a gyerekek is, az óvónők is, és tényleg nagyon segítőkészek voltak, és mindenben segítséget nyújtottak számunkra. Sziasztok, gyerekek! Szia! Nagyon örülök, hogy ismét itt vagyunk, és ismét ma is egy nagyon-nagyon érdekes dolgot fogunk hallani és tanulni Kikitől, aki az elektromosságról fog nekünk mesélni. Egy kis műsorocska tart 5-6 percig, 8-ig, és különböző témákat ölel föl. Voltak itt olyan témák, amik az állatokkal kapcsolatosak voltak, volt az egészséggel kapcsolatos témák, voltak ki mit tudos témák. Mi ketten a barátnőmmel, óvónő barátnőmmel elindultunk, már előbb születésnapokat készítettünk, tehát születésnapokra mentünk el, mint animátorok, bohócokként. Úgyhogy így kezdtük a pályafutásunkat, és utána pedig ezt ugye Topolya és környéke szinten, és hát így, és akkor aztán az igazgatónőnk ajánlásával is többek között ajánlott be bennünket ide. Én szereztem a Csodás ez a világ című műsor bejelentő és lejelentő zenéjét. A magyar nyelvű szöveget Dudás József Combi írta. Ez a dal kifejezetten gyermekeknek íródott, és már a bemutatásakor is elnyerte a kicsik tetszését. A Kiki és Miki című műsort készítő topolyai magánprodukciós iroda vezetője 10 évig készült gyermekműsor beindítására. Erre azonban csak 2 évvel ezelőtt teremtődtek meg a feltételek, ugyanis ekkor nyerték meg a produkcióhoz szükséges anyagiak egy részét a Művelődési Minisztérium által meghirdetett pályázat útján. A helyi témákról szóló műsorainkat a községi költségvetésből és támogatóink anyagi segítségével készítjük. Az utóbbi időben nem jövedelmező a műsorok gyártása. Ezt úgy értem, hogy nem lehet belőle valami nagy haszonra szert tenni. Már az is sikernek számít, ha a költségeinket fedezni tudjuk. Műsorainkat inkább lelkesedésből készítjük. Köszönjük szépen, és viszontlátásra, gyerekek! Sziasztok!